Sziasztok, ez itt a Webklinik a legújabb, vagyis hát a legelső videója. Ez a videó a fájdalom témakörét fogja végigjárni, remélem tetszeni fog, egyébként meg lesz sok ilyen még. Legalábbis ez egy akkora témakör, hogy minden aspektusát nem tudom belegyömöszölni egy darab videóba, de azért próbálkozom több részen keresztül ezt kitárgyalni. Képzeld el egy pillanatra, hogy nem érzed a fájdalmat, de semmilyen fájdalmat. Sem ha kis ujjaddal belerúgsz az éjjeli szekrénybe, se a forró edény forgantyúját, sem az, ha valami nagyon, de nagyon nincsen rendben. Például migrén, hasfájás, fogfájás. Ez kicsit úgy hangzik, mint egy ilyen prémium előfizetés az életre. Aztán kiderül, hogy ez a csomag olyan mellékhatásokkal jár, amiket még az apróbetűs részekbe sem írtak bele. Nézzétek meg a Novocain című filmet, mert ez a videó abból inspirálódik. Na de most nem is a filmet akarom boncolgatni, csak példának hoztam. A valóság ennél sokkal keményebb és sokkal furcsább. Mi is ez az állapot valójában? A tudomány ezt úgy nevezi elegánsan, hogy veleszületett fájdalomérzés hiány. Ez egy olyan ritka genetikai állapot, hogy a világban csak pár száz dokumentált eset létezik. Nem arról van szó, hogy valaki edzett, vagy mentálisan erős, vagy fáradt, vagy bármi, hanem arról, hogy a teste egyáltalán nem képes továbbítani a fájdalom jeleit. Olyan, mintha a testben lenne egy teljes infrastruktúra. Idegek, receptorok, csatornák, csak éppen a főkapcsoló nincs bekötve az agyba. Na de hogy működik ez idegrendszeri szinten? A fájdalomérzetnek megvannak a maga vezetékei. Ezek az idegek továbbítják az információt, amikor valami bajt jelez. Ezek a jelek csomó fehérjén keresztül jutnak el az agyba. A veleszületett fájdalomérzés hiánya esetében néhány kulcsfontosságú gén hibásan működik. Például az SCN9A gén. Ez olyan fontos, hogy nélküle a fájdalomjeleket az idegrendszer nem tudja felerősíteni. Ha ez hibás, akkor az idegsejt olyan, mintha néma lenne. Hiába történik baj, nem kiabál. Aztán ott az NTRK1 gén. Ezen hibás receptorok miatt a fájdalomérző idegsejtek egyszerűen nem fejlődnek ki normálisan. Informatikus nyelvre lefordítva nincs hálózat, ami küldi az üzenetet. Aztán ott a PRDM12, ami olyan gén, ami segít szabályozni a fájdalomérző idegsejtek kialakulását. Ha ez romlik el, akkor meg sem születik az a rendszer, ami felelős lenne a fájdalom érzékeléséért. Ezek hibás működése miatt a végeredmény sajnos az, hogy a fájdalomjelző rendszere teljesen néma. Igazából olyan, mintha tested folyamatosan próbálna hívni téged egy leszakadt UDP kábelen. Na de mit is jelent ez a hétköznapokban? Nézzünk pár példát. Például egy törött bokával simán elindulnak iskolába, egyszerűen nem érzi, hogy történt valami. Ha megégetik magukat, azt sem érzik egyáltalán. Sokszor előfordul, hogy elharapják a saját nyelvüket, de mivel nem fáj, újra és újra megteszik. A szülőknek pedig egy valóságos rémálom lehet minden egyes ilyen nap. Miért duzzad be a láb, miért piros ez a rész, miért nem tud járni, ha nem panaszkodik. Tehát elsőre csak a külső tünetekből lehet következtetni a problémára. És tényleg az egészben az a legijesztőbb, hogy a fájdalom hiánya szinte mindig vezet izületi károsodásokhoz, deformitásokhoz, fertőzésekhez és olyan sérülésekhez, amiknél más ember azonnal orvoshoz rohanna. A jéghideget nem érzik hidegnek, a tűzforrót nem érzik forrónak, a lázok felszökhet 40 fok fölé úgy, hogy nem érzik, hogy rosszul lennének. Ez pedig brutális kockázatokhoz vezethet. Meglepő, de a fájdalom hiánya még a mozgást is tönkreteszi. Mert a fájdalom nem csak azt jelzi, hogy baj van, hanem azt is, hogy ne terheld ennyire az izületet, hanem inkább kíméld magad. Tehát tényleg az eredmény a gyorsan kopó porcok, folyamatos izületi károsodás, deformálódott csontok, járási nehézségek, gyakori törések, amiket nem vesznek észre. Ami ennek még érdekesebb aspektusa lehet, hogy a fájdalomnak nem csak fizikai, hanem pszichológiai szerepe is van. Ha valaki soha az életben nem tapasztalja meg a fájdalmat, az gyakran bátrabb a kelleténél, veszélykereső, nehezebben tanul negatív következményekből, és néha egyszerűen nincs arányérzéke a kockázatokhoz. Egyszerűen nincs meg a belső, olyan stoppérzés. Na de ilyen kockanalógiával élve a fájdalommentesség nem szuperképesség. Nagyon nem. Inkább olyan, mint egy videójáték cheat, amivel lekapcsolod a sebzést. Csak aztán rájössz, hogy a karaktered közben össze-vissza törik, mert nincs visszajelzés. Ami a legfontosabb viszont, hogy a testnek szüksége van a fájdalomra. Ez bármennyire is rossz hallani, és tudom, hogy nem szeretjük, de sajnos muszáj. Egyszerűen nem élünk olyan steril környezetben, nem is élhetünk annyira steril környezetben, hogy kizárhassuk ezeket az érzéseket. De ez az orvostudományban egy olyan tág témakör, hogy ezt még sok-sok videóban fogom boncolgatni. Sokan azt gondolják, hogy a fájdalom mértéke sokszor indokolatlan. Van olyan, aki azt mondja, ez valami génhiba, vagy az Istent büntetik kegyetlenül, de ami biztos, hogy a fájdalom egy nagyon sokrétű entitás.
Erősítheti a jellemet, ugyanúgy gyengítheti a szellemet is. Tehát az emberi lét egyik központi szereplője. Na de hogy az orvostudomány melyfajta fájdalmat tartja indokoltnak, esetleg indokolatlannak, és ennek mik lehetnek az okai, azt majd egy következő videóban fogom ecsetelni. Ha tetszett a videó, akkor kérlek hozd meg a véleményed. És ha van egy témakör, ami az orvostudományhoz vagy az egészségügyhöz kapcsolódik, akkor nyugodtan kommentbe írd le, és akkor lehet, hogy csinálok belőle egy videót. Köszönöm, hogy rám szántátok ezt az időt, szép napot!